Elvileg egy vesztőt kéne visszatartani. Nem, a számon visszafele amúgy. Akkor biztos nyomtad meg percig, nem? Nem, még nem, még várjál. Még várjál. Mindjárt, amikor vége ér a kacsa, vagy most. Aha, most lett élesít. Mit? Azt nevet ki, azt hagyd benne szerintem. Azt hagyd benne, persze. Hát hogyha most visszavonulunk, akkor ott lesz ugyanez. Fölépnek itt a lépcsőn és még egy. Te fogd azt a jobb oldali sarkot, én fogom a bal oldali sarkot, jó? Hogyha esetleg tovább tudnál futni, akkor te egyből tudsz szedni. Fogjad a jobb oldalt, mert most már nagyon ott tömörülnek, át fognak futni. Most futott át. Nem? Ezért szeretnek minket a barátnőim. A kollega nyakitterembe kapott egy sok találatot, nem tudom mert Bocs. Bejutott a sporok közé. Láttam, hogy írökül aztán. Ja, mindenkinek lesz szarlapja. Ott van szakad az autót. Ugye, a lámpában világos ilyen. Most fogjuk. Fölöttem. Menj. Gyorsan, gyorsan. Nagyon belőle. Komolyan. Menj tovább. Vigyázz a kanyarba vigyázz. Bocs. Majd mutatok valamit. Lövünk basszus. Valaki közben. Jó, Nem. meg volt, legyen fasz. Valami se fura volt. Egész végig ott voltál Westbrook, igaz? Mutatok majd valamit. Élveztem. Arcos. De fasza. Pont a szemüveg meg a maszk közé nem volt csúszva a maszk. Nem az. Nem az. Bomba. Nyugi. Bocs. Ahol vágják a fát, húlik, ahol forgács, úgyhogy... Bocsánat. Az első fegyver volt, második a kezem. Gyere, fogd ezt. Ide fogjál, jobbra fogjál. Eddig? Megvolt! Valaki szembe is fogjon. Megvolt! Gyere. Ja, hogy még. Tudsz lejjebb jönni, Márkusz? Adod le ide nekem. Vissza. Visszaállok, megadom ezt a tornádot. Majd foglak itt. Meg legyen. Köszönöm. Megyek, visszaállom. Eddig kell szenged, én foglak téged. Arra jó. Visszaállok. Csak jelzett. Kicsi várj, kicsi várjatok. Ugye? Várj, együtt megyünk meg. Így van. Én fordulok balra, te jobbra, jó?
Úgyis én egyszerre fogom balra. Jó, az is jó. És akkor ti meg jobbra. Valószínű ott lesz hátul. Tudom, de most is mondom. Figyelj, kész vagyok. Figyelj, indulunk. Hol is? A poligon 1, 2, 3, és... Fasza volt! Megvoltam! Jó, megvolt! Nem jó, közöm, fasz meg! Bárni meg, ez jól esett. Nem, hogy szóljál akarod. Nyakamban lóg. Hát el ne hagyd, Vasó! Megvolt! Én? Be jó? De túlva. Menjek, Zsanyó! Megyitek! Olyan, egy ránál. Valaki még tud jönni? Az jöjjön. Most fogom szembe. Most fogom szembe, mehetsz balra. Figyelj, balra, figyelj! Mögötted! Valaki hallotta, hogy merre van a bomba, hogy arra vagy arra? Hány volt? Ott van a bomba. Fogod még? Fogom. Mögötte, gyere. Arra, ugye? Ott van hátul, csak ott vannak még. Abban az utcában. Hol vannak? Honnan lőnek? Honnan lőnek, de arra nem menjünk. Honnan lehet ott kerülni. Honnan föntről? Föntről nem lőnek, tetőről nem lőnek. Csak a folyosó. Tárcsra. Új, látom. Látod? És kell kapcsolni. Hogy belemenjél a tűzvonalba, inkább balra menjél. Jó. Megkelni valahogy. Tudom, megpróbálom. Megyek szembe, tovább. Gyorsan. Gyere velem szembe, gyere velem. Fogjátok. Fogd a hátam mögött. Gyere! Tatáró volt, igaz? Aha, köszi. Jön felé, figyeljetek! Tiszta a föld, most menjetek!
Nyugi, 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 nyugi! Nem tűre! Ez tiszta. Nincs. Srácok! Itt mi vagyunk! Látsz? Mink itt mi vagyunk, jó? Át kéne menni a szemköztibe. Hát kéne rohanni oda. Átrohanok oda, jó? 3-ra fedezel, jó? 3. Várjál. Amíg megvárjuk, amíg. 1, 2. Majdnem elsültük rá. Az egész társaság teljesen ment volna.